A 18. fordulóban hazai pályán fogadta János Somori a zöldmezes lébényt, hasonló körülmények között, mint az első tavaszi fordulóban a Szanyt, iszonyatos szél zavarta a játékot, illetve segítette vagy éppen gátolta egyik-másik csapat játékát. A miénk ugye megszokott kék szerelésben fogadják az esélyesebb lébényt, össze 2-0-ra idegenben vereséget szenvedtünk a zöldmezesektől, ezen szerettünk volna javítani. Tavasszal még veretlen a János Somori, egy döntetlenre és egy győzelemmel állnak a tabellán. Második perc, hazai akció a jobb oldalon. Jó az indítás, Szabados kerül helyzetbe, elviszi a kapus mellett, csak a kaput nem találja már el, volt egy visszarobbanó védő középen, talán keresztezett volna. Két perc után már vezethetnénk 1-0-ra, hogyha Szabados egy kicsit pontosabb. Nem kezdjük meg illetődőten a találkozót. Labdaszerzés a 18. percben az ellenfél 16-osánál. Középretett labda, még a második passz is jó. Ez is rendben van. A befejezésben megint hiba csúszik. Ezúttal Csányi volt az, aki nem talált kaput. Mindkét új szerzemény bemutatkozhatna góllal a lébény ellen. 18 perc elteltével, továbbra is 0-0. Több mint 20 percet kell várni, amíg a lébény átlépi a felező vonat és helyzetet tud kialakítani. Elsőre veszélyesebbnek tűnt. A kapu tetején pattan a labda, nem volt ez egy igazán acélos lövés. Talán a szél tolta meg egy kicsit. 26. perc. Labdát veszítünk saját térfélen, ebből építkezhet a lébény. Viszonylag nyugodtan passzolgathatnak 20 méterre János Somorjai kaputól. Nincs igazán letámadás a védőink részéről, ebből lesz egy helyzet. Bognárnak kell akrobatikus mozdulattal hárítania. Szedlacsek hagyja ki az első hatalmas lébényi helyzetet 26 perc elteltével. Bognár a helyén volt. Egy perccel később megint indul a lébény, nagyon könnyen átmenek a középpályánkon két passzal. Ebből lehet menni a jobb oldalon. A középreadás is jó. Szabó labdájára Sárközi érkezik, a védőink lemaradnak. 1-0 oda. Komolyabb helyzete nem sok volt a lébénynek idáig, de a vezetés ott van. Alább hagynak a János Somorjai próbálkozások az első félidő derekára. Jó a keresztlabda, látszik, hogy létszámfölényben a 16-oson belül a zöldmezesek. Nem érünk vissza, Bognár pedig itt már tehetetlen. Sárközi 1-0-ra módosítja a találkozó állását, vezet a lébény. És ami még nagyobb probléma, hogy nem nagyon vannak János Somorjai helyzetek ekkor már. 29. perc. Visszavágott labda vaktában. Meglehetősen pontos, Bognárnak kell megint nyújtózkodnia. Nem lehet tudni, mennyire volt tudatos ez a passz. Ebből is gólhelyzet lett. Bognár megint góltól menti meg a János Somorját. Vezethetne már a lébény 2-0-ra is. Második félidő. Rögtön az első perce. János Somorjai próbálkozás, legalább egy lövés. Megint miénk a félidő eleje, erőszél most éppen támogatná a miénket, löki ezeket a labdákat előre. Szabados, az ellenfél kapusa hárítja Drobnics középretett labdáját. Jellemző volt a második félidőről, szinte végig támadta a János Somorja egy ívelés. Ugyanilyen helyzetből a lébény gólt szerzett az első félidőben, ez most Sebőknek nem sikerül, Szalka labdája pedig nem volt rossz. Újabb Szalka beadás, egy fejes, messze elkerüli a kaput. Szorongat a János Somorja, de igazán komoly gólhelyzetet nem tud kialakítani, bár nyomasztó a mezőny fölény. Újabb szöglet. Átszáll mindenki feje fölött, onnan még vissza lehet tenni középre. Ide-oda pattog a 16-oson belül, le is vágódik a miénkről, aztán szerencsé van a lébének, és ki tudják tenni. Ebből sincs komolyabb helyzet. Nem nagyon tud kijönni a szorításból a lébény, de sajnos a miénk oldják meg ezeket a helyzeteket, nagyjából így. A középpályán még át tudjuk vinni a zöldmezeseken a labdát, aztán ott megáll a tudomány. 75. perc, szép összjáték, már a 16-oson belül vagyunk, egy középretett labda. Ezt is el lehetett így találni, sajnos. Drobnics maga sem érti. Még helyzet sincs belőle, pedig ajtóablak szituáció volt. 77. perc, egy gyorsan elvégzett szabadrúgás a felező vonalnál. A második félidőben először jön ki a lébény a szorításból. Sárközi csak tisztes távolból követik a védőink, ő pedig él a kínálkozó lehetőséggel. 2-0-ra vezet a lébény. Kis túlzással Sárközi egyedül megveri a János Somorját. Nincs is nagyon helyzete a lébénynek az egész találkozón. Talán ez a harmadik próbálkozásuk, de ebből két gólt érnek el. Megint nem zárnak vissza a miénk hátul. Sárközi át tudja venni a labdát. Várhat egy pattanást is, aztán kilövi a hosszú sarkot. Bognárnak esélye nincs. Két védő közül nagyon kényelmesen szerzi második gólját Sárközi, és tulajdonképpen eldönti vele a mérkőzést. 78. perc.
szabadrúgáshoz jut a János Somori az ellenfél kapujának közelében. Hegedűs elvégezné, hogyha ezt lehetővé tenné számára Kulcsár, aki ott felejti magát a labda előtt, ezért megkapja a második sárgalapot. El kell hagynia a pályát. 12 percig emberelőnyben játszhat a János Somorja. Kíváncsian vártuk, mire lesz ez elég. Egy jó szabadrúgásra, igen, amit még sikerül visszatenni középre. Megint nincs érkező ember. Dobni szabadrúgása jelenthet egy kis veszélyt a lébényi kapu előtt. Mert nagyon nem tesszük próbára most sem a zöldmezesek védelmét. Az ismétlés már elmegy keresztbe. 81. perc, újabb János Somorjai akció. Megint Drobni is nagyon aktív volt a második félidőben. A harmadik emberen is átszerezi magát. Középre tett labda. Még ez is jó, Sebőknek túl sokat vár. Első szándékból nem küldi sajnos kapura, utána pedig már kipiszkálják elő a labdát. Ebből sincs gól. Egyre nagyobb helyzeteket hagy ki a János Somorja. És továbbra is 2-0 oda. 87. perc, emberhátrányban vezethet kontrát a lébény. Smikli játsza meg nagyot, aki felnéz, látja az érkező ember, csak pontatlanul tálal. Ez a helyzet kimarad, de nem sok kihagyott helyzete volt a lébénynek a 90 perc alatt. Így is 2-0-ra nyernek János Somorján hasonlóan az őszi lébényi mérkőzéshez. A miénk pedig, bár próbáltak nyomni elsősorban a második félidőben, veszélyes gólhelyzetet nem tudtak kialakítani, megérdemelt a lébényi győzelem. Javítani majd Rajkán lehet vasárnap a következő fordulóban, remélhetőleg fantáziadúsabb játékkal. Az első 10 percben a János Somorja egy kicsit megszorongatott bennünket. Úgy gondolom, hogy hazai pályán muszáj volt nekik támadni, hisz ők is a 3 pontot próbálták megszerezni. Mi is a 3 pontért érkeztünk, mi is soha nem gondolkodunk a döntetlenbe. És utána úgy gondolom, hogy egy kiegyenlített játék lett, és a szél támogatásával sikerült egy gólt lőnünk az első félidőbe. Volt még 2 nagyobb helyzetünk, amit nem sikerült gólra váltani. A második félidőbe egy kis szerkezeti átalakítás volt a csapaton belül. Sajnos kevesen vagyunk, és van olyan játékos, aki sérülten vállalja a játékot, vagy betegen. Ezért kellett a szerkezeti váltás. Aztán találtunk még egy gólt, és igazából azt, amit az öltözőben megbeszéltünk, azt a játékosok megvalósították, és így győzelemmel érhetünk haza. Jól kezdtük a mai mérkőzést, ahogy megbeszéltük, hogy egy kicsit rámegyünk a lébényi csapatra, és megpróbáljuk az akaratunkat ráerőltetni. Ez az elején bejött, és tényleg 2 nagy lehetőséget kidolgoztunk, hát szokásunkhoz híven ezeket sikerült kihagyni. Utána egy kicsit a lébény átvette az irányítást, és hát rúgtak egy elkerülhető gólt, szintén most már nem az első gólt kapjuk ebbe a 3 meccsen, egy labdavesztésből a középpályán. Második fél időben megpróbáltunk mindent föltenni egy lapra, és tényleg hát végül is végigtámadtuk tulajdonképpen a meccset, egy ellentámadásból ugyan újra gólt kaptunk, tehát a futballt gólra játsszák, és nekünk ma nem sikerült gólt szerezni.